How many new people do we have that's been in this business less than a month? Hányan vagytok olyanok, emeljétek fel a kezeteket, akik még egy hónapja sincs, hogy köztünk vagytok? Nagyon jó. Where's the microphone? How long have you been in the business? Mióta vagy köztünk itt az üzletben? Egy hónapja. Exactly a month. 1 month. Tehát egy hónapja. Igen. Okay. What I've said this morning, would you like to just visit with me personally about? Amiről ma délelőtt szó volt. Picit beszéljünk erről, jó? Ha van kedved. Let's forget about all these people. Mintha itt se lennének a többi. Hey, you don't have to stand up. You look Maradj ülve, nem szükséges találnod. Nyugodtan, csak Let's be kényelmes. comfortable. Beszélgetünk. Okay? Yeah. Now, let's play like I'm your sponsor, Tegyük fel, és játsszuk azt, hogy én vagyok a te szponzorod. and you and I are just talking. So tell me, what's some things that you'd like to have more clarity? És hadd kérdezzem meg, hogy mi az a kérdés, vagy mi az a terület, amiben szeretnél egy kicsit tisztábban látni? Anything? Van-e valami, ami magyarázatra szorul? Az első rész az nekem nagyon tetszett, I like the first part very much. és meg is értettem, I understood everything. és Yeah. jövő héten már fogok marketing Next week I'll tervezni. So you don't have any questions on anything that I've talked about this morning? Anything that you'd like to ask me? Tehát I mean, we're just friends here. We're in business. We're colleagues. kollégák vagyunk, igazából akkor olyan komoly kérdésed nincs azzal kapcsolatban, ami Nekem ma nagyon délelőtt tetszik ez, elhangzott. és örülök, hogy itt lehetek. I'm glad to be here. Did it seem simple to you? Egyszerűnek tűnt, amiről itt szó volt, Igen, tényleg? igen. Yeah. You don't have to say that fast. Nekem nagyon tetszik. Talán csak nem kéne ennyire gyorsan mondanunk legfőjebb. Nem, nagyon tetszik ez. Oh, he likes it. Azt mondod, hogy együgyű vagyok? Azt mondod, Have I proven to you that if I can do it, you can do it? Sikerült érzékeltetnem veled, hogy ha én meg tudom csinálni, akkor te is meg tudod csinálni? A dolog egyszerűségéből fakadol? Szerintem igen. Yeah. Nekem ez volt azt hiszem a legnagyobb problémám, hogy talán nem tudom megcsinálni, de itt volt az élő bizonyíték, kétszer, Challenge. Maybe I will not be able a to do direktorok, illetve hogy el lehet ezt érni, úgyhogy ezt dolgozni kell. Yes, isn't it great? So it means a lot to see Ja, other emberek közé menni, Yeah. beszélgetni, tanulni. Tehát nagyon jó helyen vagyok. Itt vagyok a legjobb helyen, úgy érzem. That happened to me at lunch. that. Igen, én is ugyanezt érzem ebédkor. Ez más! I'm having fun, you know that. Csak viccelek, tudják. Okay. But I want to talk to you again as a new person, okay? Egy picit szeretnék, mint új munkatárshoz szólni. Forget about these other people, they're not even in the room. Nincs is itt senki más, csak mi ketten, jó? Boys and girls, be good. Figyelem, fiúk, lányok, viselkedjetek. How many people, again, did I say you need to personally sponsor? Hány munkatársat kéne szponzorálnunk az első 90 nap alatt? 18-at minimum. 18. Now, have you in your mind already made a list and have you written out those people? Felírtad már magad számára Majd azoknak a nevét? 250-es listán van. What I want you to do is to do this now. Make sure you write their name down. Tehát, írd le a nevüket, akikre gondolsz, Igor. tegyük fel And I Igor. want you right out here next to Igor, what is his need? Tegyük fel Igor az első jelölted. Írd rögtön mellé, hogy szerinted mire lehet szüksége. Do not make a mistake of picking up the telephone and saying, I want to talk to you about Sunrider. Ne kövesd el azt a hibát, hogy felhívod ezt a személyt, és azt mondod, hey, akarok veled beszélgetni a Sunriderről. Okay? Oké. Why? Miért? Miért mondom ezt? De lehet, hogy neki más szükséglete van. Might have a different need. If you're talking to them about Sunrider, if you're talking to them about Mercedes-Benz, if you're talking to them about diamond rings, it doesn't matter what you call it, you're trying to sell them something. Mert teljesen mindegy, hogy miről beszélsz a kapcsolatteremtésnek ebben a szakaszában, akár a Sunriderről, akár egy Mercedesről, akár gyémántgyűrűről, tök mindegy, ő úgy fogja érezni, hogy valamivel te nyomulsz.
But if you're calling them in reference to a conversation where they expressed a need, they will listen. De hogyha azzal keresed meg őket, hogy olyas valamire hivatkozol, amit ő korábban valamikor említett egy beszélgetésben, egy igény, egy szükség, egy probléma, egy helyzet. So you've got 250 names. Your biggest responsibility is to sit down and make sure that you know the need. If you do not, get on the telephone and have a brief conversation. Ha tehát van egy 250 fős névlistád, akkor írd mellé, ez a te felelősséged, hogy mit tudsz róluk, mire van igényük. All you're doing is just re-energizing an old relationship. Magyarán felelevenítesz egy, lehetőleg már valószínűleg egy régebbi kapcsolatot. You're going to put yourself in a great form. Nagyszerű formába kell magad hozni. When you're talking to the person, I want you to remember form, okay? És amikor beszélsz ezekkel az emberekkel, akkor formába hoz magad. Itt most egy szójáték következik, a forma, ami mi magyarul chatnek szokszunk Talk to them about fordítani. their family. Mint F, azaz család. Family, család, ugye? Yeah. You know, find out things about them. Are they married? You know. Find out how many kids they have. They have kids in college. Beszélgess a családjukról. Hányan vannak gyerekek, hol vannak, hogy érzik magukat. Just a casual conversation. It's Mint not ahogy a az emberek question. általában beszélgetnek egymással a családjukról. So as we're talking to them, we're listening for what I call flags or indicators. De figyelj azokra a kis piros lámpákra, vagy zászlócskákra, amelyek a beszélgetés közben előjönnek. Like I might say, hey, how are the kids? Például, hogy vannak a gyerekek? Woo, I'll tell you, man, I had to send one to England to college. Hát te, nem is tudod, mi történt. Angliába küldtem az egyiket most tanulni. Woo, it's killing me financially. Hú, anyagilag ez nem semmi. Meh. Oh. It's like a giant duck. Ez egy ilyen hatalmas kacsa. It's a duck, is it? Are you laughing at my duck? Csak nem a rajzomon röhögtök. And when I'm talking to somebody and I hear a flag, I play like a giant duck just drops down out of the sky. És ez olyan, mikor valaki azt mondja nekem, hogy a gyerekét Angliába küldte, ami rengeteg pénzbe kerül, mint hogy egy lelőtt, döglött kacsa így, puff, pont elém pottyanna le. So when I'm talking and I say, how's the family? Woo, my kids, one of them's going to Cambridge in England, and boy, financially it's killing me. Tehát, gyerek Angliában, sokba kerül, puff, jön a kacsa. When that duck comes down, Mikor az a kacsa lepottyan, shoot the duck. akkor rálövünk. And the way you shoot the duck is, woo, I bet that's costing you a lot of money sending that kid to college. Mivel lövünk? Hát például olyasmivel, hogy azt mondjuk, hát meghiszem, hogy sokba kerül. Az egy vagyon lehet. And they start saying, yo, Oh, and you say, bing, you shoot another one and say, Poor boy, I bet farmer. it costs a lot of money for just keeping them in college. Hát bizony, gyerekek oktatása marha sok pénzbe kerül. And they just start complaining. Oh, yeah, it's killing me. Panaszkodik persze. Jaj, hát ez borzasztó, nem bírom. Then you have really roasted a need. Itt gyakorlatilag nem csak, hogy lelőttük, hanem már meg is sütöttük ezt a kacsát, ami az ő igénye. When you're hanging up telephone, say, hey, Bill. Say, you know, maybe we can get together for lunch sometime. I'll show you how to help some of those expenses that you're having for your kid in college. Ekkor lehet majd erre hivatkozni, amikor megkeresed és felhívod őt, hogy te ide figyelj, Bill, van egy ötletem, ami segíthet talán abban, hogy finanszírozhass ennek a gyereknek az oktatását. Isn't that better than calling Bill and saying, whoa, I got to tell you about Sunrider's most fantastic product in the world? Hát nem sokkal jobb ez, mint felhívni Billt azzal, hogy te ide figyelj, itt van a világ legjobb lehetősége, találtam egy céget, úgy hívják, hogy Well, I got a product, if you're bald, it'll grow hair. és olyan termékei vannak, amiket megeszel a hajat kinőző lehet. Listen for the need. You ask the family. Now, if you're talking about the family and nothing comes out, Tehát beszélget, figyelsz, mire lehet szüksége, elindul a tárgyalás a családról. Ha ott nem jön elő semmi, lépünk tovább.
you just kind of drop right on down and talk about their occupation. Akkor már is a következő betűre az óra, occupation, az azt jelenti, hogy a foglalkozás, a szakma, az elfoglaltság, ugye? Nevezzük elfoglaltság. How's your job, Bill? Mi van a munkahelyeddel? Hogy vagy? I hate my job. Ja, ne is mondd. Úgy. Ott a kacsa. Oh, really? You hate your job? Tényleg? Why do you hate your job? Tényleg? Miért utálod a munkahelyedet? Well, I hate my job because they never give me a break. Boy, I know what you mean, Bill. When I worked for people, they didn't give me a break either. It's terrible, isn't it, Bill? Mert állandóan zaklatnak, és képtelen vagyok egy picit is lazítani. Jaj, nagyon megértem. Jaj, ez borzalmas lehet. Make sense? Értitek? Conversation. Beszélgetünk. Talk. Beszélgetünk, és közben hallgatunk, várjuk, hogy lepottyanjon a kacsa. Shoot the duck. Utána elkezdjük a kacsát lövöldözni. If we don't get anything with occupation, De hogyha az elfoglaltság terén sem kapunk semmi jelzést, you talk to it, you just fall right through and say, hey, Bill, what have you been doing? You been playing golf lately? akkor a pihenésre, kikapcsolódásra kezdünk. Recreation. Recreation. Bill, what have you been doing for recreation? What have you been doing for fun? Bill, mit csináltak? Voltatok nyaralni? Merre jártatok? Man, I never get to go play golf anymore. I'll tell you, I never have enough time to play golf anymore. Bob, nincs időm erre. Nem voltam golfozni évek óta. Ott a kacsa. You don't have enough time? Nincs elég időd? Oh, tell me, why don't you have more time, Bill? Miért nincs több időd? Miért nincs több időd? Oh, because my boss, he's on me all the time. He makes me come early, he makes me work late. I never get a lunch break, and it's just terrible. Főnök képtelen békén hagyni, állandóan túlórázom, bent vagyok éjszakáig, ez rémes. I'm so sorry. Aj, de sajnálom. I may have something that you'd be interested in. Lehet, hogy tudnék valamit mutatni, ami talán érdekelhet. In casual conversation, you can extract all you need to know in a very short period of time about what a person is having problems with. És ha jól megtanulod az első néhány mondatban feltérképezni az illetőt, akkor egy rövid beszélgetésben már előjönnek ezek a kacsák. The last one is M, material desires. A negyedik pedig az M, vagy Material pénz, desires. anyagiak, pénz. Hey, Bill, the last time I was talking to you, you were talking about getting a new car. Did you get it? Bill, emlékszem, a múltkor beszélgettünk, azt mesélted, hogy új autót akarsz venni. Megszerezted? No, I didn't get it. Nem jött össze. Oh, they didn't have one in your color? Miért? Nem volt olyan szín, amit szerettél volna? No, they had one in my color, but I'm just not making the money to get one. De volt, csak éppen most nem volt elég pénzem. Oh, you're having a little problem buying a car, Bill? Igen, van egy kis gond ezzel? It sounds silly, doesn't it? Kicsit után, hülyének hangzik ez, nem? But we built all of our new people throughout our organization just by having a real good form. De, ha jól csináljátok, ezzel a kérdezés technikával hatalmas csoportot fogtok tudni felépíteni. Okay. Does this help? Ez segít? Good? Igen. Igen. Yes. Igen. Okay. Said So yes. now we understand how many people we need to sponsor and what period of time, 90 days. Most már tudjuk tehát, hogy 90 nap alatt hány embert kell behozni. Now we understand that now we're going to have to create this list with people with a need, not just because of something we want to sell them. Tehát úgy állunk neki a listakészítésnek, hogy megnézzük, kinek mire van szüksége. We know all we're going to do is engage people in conversation in a form until we hear the duck fall. És várunk a beszélgetéssel mindaddig, amíg meg nem halljuk, hogy jön a kacsa. You have to have sensitive ears. Figyelem, érzékeny fülre van szükségetek. Example. Példa. I've got my kids. One set of kids are in my business with me. Great kids. Szóval egyik gyerekem, az Ashley nevű We're not here lányom. to talk. We talk all the time. Tell them. Yeah, okay, all right. Azt mondja, hogy az egyik leányom, az Ashley, a férjével együtt csatlakozott az üzletépítéshez. Dad, I want to do what you do. De azt mondta, apa, azt szeretném csinálni, amit te. I said, it's about time. Mire mondta, hát épp itt az ideje.
She never wanted to do what I did until she got married and figured out she wasn't going anywhere with the company this guy owned. Soha nem akarta azt csinálni, amit mi, egészen addig, amíg férjhez nem ment, és rájött, hogy a férjének a cége, ami egyébként saját tulajdona, az nem megy sehova. I was always kind of stupid until she wants money. Sokáig azt hittem, ugye, hogy hát csak pénzre van szüksége. And see, I don't give my kids money, I give my kids a way to make money. De nem pénzt adtam a gyerekeimnek soha, hanem egy utat ahhoz, hogy pénzt keressenek. Because if they don't learn how to create their own income, if they don't learn how to create their own organization, then I'll strip them of personal respect. Mert hogyha nem adok nekik egy lehetőséget arra, hogy felépítsék a saját csoportjukat, akkor megfosztom őket az én tiszteletemtől. So, they've been in the business really active about 30 days, and they bought some product, and they've gone and they've approached some people, and I sit down and I've given them the information I've given you, and I've done some follow-ups for them. Gondolálni, most már egy hónapja együtt dolgozunk, megvették a terméküket, elmentek egy pár emberrel beszélni, így elindulgatott a dolog. Nothing's really taken off yet. De igazából úgy semmi nem lendült eddig be. And the reason for that, I was very open with them. I said, you know, you're bringing me some good people. I'm doing some follow-ups for you, but you're bringing me people that have no urgency about their life. De egy hibátokra szeretném felhívni a figyelmeteket. Én itt csinálom a bemutatókat, a utókövetést, semmi gond, nagyon jó, de olyan emberekkel hoztatok össze, akikben nincs ez a parancsoló, sürgető szükség. She said, but Dad, you know, we just can't find anyone. We just, you know, we're not like you, Dad. De hát apa, hát mi nem vagyunk olyanok, mint te. Hát mi nem találunk olyanokat. I said, I know you're younger. Tudom, mert fiatalabbak vagytok. You have more energy. És több energiát. Your dad's wore out. Apátok már elfáradt. You kids have killed me. A gyerekeim megöltek már. But I said, let's go see what we can do. Úgyhogy leültünk, és kicsit megbeszéltük, hogy na akkor mit is Well, where are csináljuk. we going to go? I said, well, let's just go to a trade show. És mit csináljunk? Hova menjünk? Menjünk el valami szakmai vásárra. You guys have one going on here right now. Itt is most, nem tudom, figyeltétek, van egy éppen az épületben. For some of you brand new people that say, I don't know anybody, I can't find anyone, hello? Ha valaki tehát azt mondja, hogy új vagyok, nem ismerek senkit, halló, kérem, Just walk through the trade shows and listen. sétálgass egy kicsit ezeken a vásárokon, és nyisd ki a füled. Start talking to somebody that's trying to sell you something. Beszélgess emberekkel, olyanokkal, akik valamit neked próbálnak eladni. See if you can engage in a conversation and talk about Próbáld ki, form. hogy tudsz-e velük beszélgetni. Test and just see if you can talk to this form. See if, you know, Próbáld ki ezt, dobd be magad, nézd, működik-e ez a chat formula. they'll be happy to talk to you because they're trying to sell you something. Mert ők nagyon örülni fognak, hogy beszélgethetnek veled, hiszen el akarnak neked adni valamit, ugye? It's a great practice. Óriási kis szakmai gyakorlat. You can listen. Próbálj meg, tanulj meg I mean, odafigyelni. if I could speak Hungarian, I'll guarantee you I could walk through this hall where they're having this Ha convention. tudnék most itt magyarul jól beszélni, én állítom, föl alá sétálgatnék ebben a kiállító csarnokban. I could grab a card from you who is trying to sell me something, and I could write down a history about you, and probably within 5 minutes know És 5 something about perc your life. beszélgetés után arra a kártyára, amit az illetőtől kapok, a hátuljára rá tudnám írni az egész élettörténetet. Now, this is a true story. I went to dinner with my kids the other night. Most egy igaz történetet mesélek el, a gyerekeimmel ültünk le vacsorázni valamelyik este, They said, Dad, we can't find people like that. és bizony jött a panasz, hogy hát apa, nem találunk senkit. Folks, we went to this restaurant. Beültünk az étterembe, The waiter came up, jött a pincér, real high energy waiter. tele energiával, fel van dobva. I said, I'm doing fine. How are you? Hogy van? Nagyon jó, és maga? Én is. I Remek. said, man, you're pretty sharp. How long you been working here at this restaurant? Rögtön megkérdeztem, nagyon jól mozog. Mióta dolgozik itt ebben az étteremben? I went past the F straight to the O. Ugye itt most átléptem az első betűt, és rögtön a másodikra You kezdtem. don't have to do this in any sort of order. In other words, I didn't want to get personal here, but how long have you been working at this restaurant? Nem akartam rögtön személyes dolgokat kérdezni, hát nem rám tartozik, de most megkerülve a második témára. Mióta dolgozik itt az étteremben? I said, man, it's a great restaurant. I bet you make great tips.
biztos, hogy jól keres, mert hát a borravalók valószínűleg jó megy ez a hely. He said they're not like they should be. Azt mondja, de hát jó, de nem annyit, mint amennyit kaphatnék. Really? Ott a kacsa, tényleg. Now my kids are sitting there next to me and they're just watching me talk to És this ott person. ülnek a gyerekeim, és csak nézik, hogy mit csinálok. I said, tell me, what did you do before you became a working in a restaurant, sir? És kezdtem tovább kérdezgetni, mit csináltál azelőtt, hogy ebben said- az étteremben kezdtél dolgozni pincérként? He said, you won't believe this. He said, I graduated from law school and I Uram. couldn't find a job. Nem fogja elhinni, én jogászként végeztem, de Here nem I- találok állást. He said, I've got my master's in psychology, I've got my Juris Doctor, I've got my law degree, and I'm right now just waiting to try to find a place where I can get an opening. Sőt, ez már a második diplomám, mert pszichológusként végeztem, most jogász vagyok, de keresem a lehetőséget, nincs állás. That was 2 ducks. Ez 2 kacsa volt. He Egy wasn't percen happy with belül. his chips. Az egyik a The borravalója, guy's looking for a job. a másik keres egy lehetőséget. My kids are sitting there going, A gyerekeim ott ültek, said, Dad, we would have never heard that. apa, mi ezt soha nem hallottuk volna meg. I said, sure you will. Anyway, I grabbed the guy's card, gave him my card, followed up. The guy's, I believe he's going to get in our business and do something, but it doesn't matter. It was practice for my kids. Úgyhogy névjegykártyát cseréltünk, valószínűleg csatlakozni fog az üzletünkhez, lehet, hogy csinálni is fog valamit, nem érdekes, tök mindegy. Ez egy kis új gyakorlat volt a gyerekeim számára. They said this, and I want you to listen. Következőt mondták, figyelj, Dad, we haven't really done anything in this business. apa, I igazából think még el se we figured out why. egészen, de kezdünk rájönni, hogy miért. He said, we go out trying to figure out who we can sponsor, and you go out and listen to needs. Mert mi azt hiszem, azt csináljuk igazán, hogy olyan embereket keresünk, akiket szponzorálhatnánk az üzletünkbe. Te pedig elindulsz, és odafigyelsz emberek igényeire és szükségleteire. Make sense? As you Érthető? journey through your life in this business, Érthető? become so sensitive. I will promise you, after today, after this conversation today, you will start laughing tomorrow just being around people. Figyeld meg, ha most ezt megértitek, amiről itt most szó volt az elmúlt fél órában, holnaptól kezdve röhögve fogtok jönni-menni emberek között. All of a sudden you're going to see these ducks flying everywhere. Mert állandóan a kacsákat fogjátok látni, hogy And the sad thing, they've been around you all this time, you just were not hearing. és a szomorú az, hogy eddig is emberek között voltál, csak még nem láttad meg a kacsákat. Less talk, more listen. Kevesebbet beszéljünk, és többet figyeljünk oda másokra. So we really want to use our form. We want to really listen to the duck drop down. And then we want to feed the fire or shoot the duck. In other words, once somebody tells me they have a problem, I'm going to help them tell me how big a problem they got. És figyelem, nem elég, hogy elmondják, hogy van egy problémájuk, hanem még egy kicsit úgy alá is tüzelek. Úgy rájuk erősítek, hogy bizony, értem, hogy milyen nagy ez a probléma. Now, I do not attack them at that time with the Figyelem, business. itt, ekkor még nem támadom meg őket semmiféle üzleti ajánlat. What I did, I have my card. You have your business card. Egész egyszerűen csak eltettem a névjegykártyájukat. I asked him if he had a card or if he had, something. I think I still have it. He said, no. He said, I haven't worked long enough to get a business card. Is that what he said? Yeah. Megpróbáltam tőle is elkérni a névjegykártyát. Azt mondja, még nem vagyok itt elég régen ahhoz, hogy már legyen saját névjegykártyám, de egy számlára, tényleg itt van, egy számlára fölírta a nevét és a telefon. This guy wrote his whole history on this thing. De nem csak a számla, de egész élettörténetét fölírta arra a számlapra. All the problems he was having in life. And all I did was just say, how's your job? Pedig csak annyit kérdeztem tőle, hogy érzi magát a munkahelyén. And the duck came down and he's sitting here telling me where all the places he's worked and he wants to meet with me soon because he would like to expand his business I don't even know how he came up with all this. I just was a talent scout.
Pedig csak tehetségkutatást végeztem, semmi mást. Egyszerűen föltettem neki egy pár kérdést, ő meg egy csomó mindent elmondott, hogy mit szeretne. Okay? Rendben van? Your success, you and I, your success is going to be based upon how well you listen, not how much you know and talk. Figyelem, a sikeretek nem attól függ, hogy mennyit beszéltek, hanem hogy mennyit figyeltek és hallgattok oda másokhoz. Yeah, És something azt you would hogyan say. csinálják. You will get more confidence, huh? They will get more confidence the more they share. Yes, leaders? Minél inkább csinálja ezt valaki, minél jobban begyakorolja, annál nagyobb lesz az önbizalma, annál jobban megy majd. I remember one time I was in Memphis, Tennessee. Egyszer emlékszem, Memphisben voltam, I had some of my leaders at a table, egy jó néhány vezetőmmel ültünk ott az asztal körül, and we would start challenging each other. és egy kicsit olyan játszadoztunk egymással, olyan kihívásokat dobtunk egymásnak. I said, give me anybody in this room, and I'll go up and approach them and get them A, laughing, and B, get their name within 10 minutes. Az volt a játék, hogy mutassatok rá valakire ebben az étteremben, bárkire, én oda megyek hozzájuk, fogadjunk, hogy 10 percen belül 1, röhögni fognak, 2, odaadják nekem a névjegykártyájukat. And these leaders, they were in my group, and they said, there is no way that you can, and I said, I'll tell you what, within 5 minutes. Azt mondtam, nem létezik, nem, 10 percemből nem. Arra azt mondtam, jó, akkor legyen 5. I said, you pick them out. Anybody, I'll hide my eyes, you pick them out. Elfordulok, nem nézek, választatok ki egy embert, mondjátok meg aztán, hogy ki az, jó? And I'll go get them to laugh, and I'll get their name and some information from them. És figyeljetek, meg fogom nevettetni őket, és elkérem a névjegykártyájukat. So they looked around the restaurant. Körülnéztek. There was this big old guy back in the back. Ott volt egy nagy darab, erős pali. He was there with his wife. Feleségével ült ott. They were in a corner like they wanted to be alone. A sarokba befészkelték magukat, látszott rajtuk, hogy egyedül akarnak lenni. És Go. azt mondták, ő az, menjél. No problem. Mondta neki, semmi gond. I asked the waiter, I said, come here a minute. I said, I need some help. Mondtam a pincérnek, uram, legyen szíves, jöjjön ide egy pillanatra, kis segítségre van szüksége. I said, do you have a cucumber? Uram, van itt a konyhán uborka? So yes. I said, Igen. I need a big cucumber, you know, one about this size. Egy nagy, vastag, jókora uborkát hozzon nekem. He said, well, I've got one in the kitchen. Van a konyhán, semmi gond. May I have it? Megkaphatnám? Yeah. Persze. So my wife's sitting there going, A feleségem kezdi magát beágyazni az asztal alá. so they brought me this big green cucumber. Megjött a hatalmas nagy zöld uborka, I put my hands around it, megfogtam, a kezembe vettem, and I walked over, and I sat down next to this couple. és leültem emellé, a pár mellé. And I said, I am Bob Goshen with WKY News, and I've got to ask you a couple of questions. És azt mondtam nekik, uram, én Bob Goshen vagyok a KIBZ televíziós társaságtól, és néhány kérdést szeretnék föltenni. This is a true story. Ez igaz történet egyébként. My wife's going, oh, A God. feleségem már szégyelte magát, már So elmond, this guy, süllyedt this el. guy looks at me. A pasi rám néz, He looks at the cucumber, ránéz az uborkára, and he says, sure. azt mondja, persze. And then I just sat down, and he said, you know, that's really funny. And we just started talking, and I asked him, hey, you know, I really appreciate this. I had some people here that thought that I couldn't get you to laugh, and I appreciate it. És aztán jót röhögtünk, de rögtön megmagyaráztam. Nagyon köszönöm, mondom, az együttműködésüket. Egy fogadásom volt azzal a néhány barátommal, hogy megnevettetem magukat. I said, oh, by the way, I said, is this your wife? Mellesleg ez a hölgy az ön felesége? Yeah. I said, this is my wife, Mary. Igen, a Hi, Mary, felesége. I'm Bob. You guys got any kids? Szervusz, én Bob vagyok. Van gyereketek? I don't see them around. Are you getting a little time away? Oh, yeah, we left all the kids at home. We wanted a little time for a break. Persze, csak kicsit magunk akartunk lenni. Ma este otthon hagytuk az összes gyereket. I said, well, where do you work, Bill? Én hol dolgozol, Bill, egyébként? He said, I work for Xerox A Corporation. Xeroxnál dolgozom. I said, how long have you worked at Xerox? Mióta vagy ott? He said, oh, about 18 years. Körülbelül 18 éve I már. said, it's an exciting place to work, isn't it? Hú, ez egy nagyon izgalmas He hely. said, Ott it's dolgozni. terrible. Azt mondja,
walk in with a smile on your face Mosolyogva járj, and walk like you know who you are and where you're going. és úgy sétálj, úgy közlekedj, mintha tudnád, ki vagy és hová mész. Makes a difference. Egészen más így, nem? How many of you have ever been in a large area, a restaurant and or an airport, and somebody comes walking through like this? Hányszor figyeltétek meg azt, hogy ültök egy étteremben, vagy egy szállodahallban, vagy valami nagy nyilvános helyen, és megjelenik valaki így, ilyen járással. And you're thinking what? I wonder what they do. És biztos, hogy az járt a fejetekben, hogy mit csinálhat ez az ember? Ki ez? True? Egan? Így van? Why? Because Miért? they're walking with confidence. Mi? Azért, mert magabiztosan tartja magát, és közlekedik. Leaders, huh? Egan? Figyelem, vezetők, nem? What's more impressive? Mi az, ami jobb benyomást kelt? Ez? Vagy ez? You can be a magnet. Mágnes Draw people to lehetsz, you. amely magához vonzza az embereket. Are you hearing me? Halljátok, amit mondok? Or you can repel people Vagy pedig visszataszítod őket. by just the way that you look and by the way you Egyszerűen walk, csak azzal, ahogy kinézel, ahogy mozogsz. by the way you shake hands. Vagy ahogy kezet fogsz. Shake hands like you're going somewhere. Úgy fog kezed, mintha tartanál valahova. Is this helping a little? Do you understand? See, Segít, értitek ezt? life is created for those that know where they're going. You say, Bob, you don't know my life. Melyiket? Persze mondhatnátok. Ja, de hát Bob, nekem annyi problémám van, nem tudod, milyen zűrjeim vannak. Erre azt mondom, akkor játszd meg magad. Play like you know who you are and where you're going. Játszd meg, hogy tudod, ki vagy és merre mész. Let me ask you a question. If you were making $15,000 a month, would you walk differently? Hadd kérdezzek valamit. Ha $15,000 havi jövedelmed lenne, másképp járnál kellnél? Oh. Would you talk differently? Másképp beszélnél? Oh. Would you shake hands differently? Másképp fognál kezet emberekkel? Well, why don't we just assume that we're making $15,000 this Hát week? miért nem képzeljük akkor el, hogy $15,000 viszünk haza ebben a hónapban? If you were making $15,000 a month, would you take the junk that you're taking off people today? Biztos, hogy ugyanúgy magadra vennéd a többiek, a 97%-nak a bírálatát és a kritikáját, ha $15,000 vinnél haza ebben a hónapban? No. Nem. If you were making that kind of money per month and somebody came up and said, "Oh, I can't believe you do that thing." És ha valaki azt mondaná, nem hiszem, hogy ilyen baromságokkal foglalkozol. How would you respond? Erre hogyan reagálnál? So what? Hát, na és? Sorry you missed it. Mondjon, amit akar. Sajnálom, hogy te ebből Can't kimaradtál. believe you didn't understand it. El se hiszem, hogy nem értetted meg, hogy mi Maybe van. I'll see you later. Talán majd máskor találkozunk. Isn't it true, like we said at the very beginning, that most of this business is built upon how you feel about yourself Na, de and nem your így van. confidence Hát in amiről yourself? reggel beszéltünk, hogy azon múlik, hogy mi történik veletek, hogy mi történik itt a See, if fejetekben. you go to our website, you take a look at our website, Kay and I have a philosophy and we have a statement that our whole life is this: if we can empower people to believe in themselves, any business will work. Ha megnézitek a honlapunkat, ott van az üzleti filozófiánk a Kéjjel, amit kiírtunk, ami nagyjából úgy szól, hogy ha képessé teszel másokat arra, hogy megcsinálják, akkor bármelyik üzleti vállalkozás felfölöd. I've got a 3-year-old grandson that can sell product. 3 éves unokám képes rá, hogy eladjon valami terméket. It's not an issue. Ez nem But kérdés. your battle in life will not be external battles, they will be internal battles. You actually believing that you deserve to have the life A that was nagy created for you. csatáitokat nem a külvilággal, a többi emberrel kell megvívnotok, hanem saját
magatokkal, hogy elhiszitek-e, hogy erre képesek vagytok. Some of us need to lighten up. Kicsit néha lazulni kell. We take ourselves way too serious. Borzasztóan komolyan vesszük magunkat sokszor. Enjoy life as you're going through it. Help people Élvezd smile. az életet. Segíts embereknek, hogy sikerüljön nekik is. Játsszál. So they tell you no, so what? És ha azt mondják, hogy nem, köszönöm, akkor mi van? Nagy dolog. Hasta la vista, vista, baby. You've all heard about Barry. You've all heard about my stories. For you new people, there's been a lot of people that tell Kay and I no. We don't care. There's people that tell us no today. I don't care. Hallottátok már a régebbiek az én történetemet. Nekem is megvolt a maga Barry-je. És ha mai napig is valaki nemet mond, nagy dolog, megyünk tovább. Hát ez része. You'll have situations in your organizations and not everybody agree with you. Hey, love them and Lehet, go on. hogy lesznek olyan helyzetek, amikor nem mindenki ért egyet azzal, amit csinálta. Ez nagy dolog. Which reminds me of one another topic. Amiről már is eszembe jut, a következő dolog, amiről mesélni akarok. Everybody got the duck? Mindenkinek megvan a kacsa? Jó? Kacsa megvan. Egan. Igen, igen. Goodbye, duck. Viszlát kacsa. Glad they didn't move that into the restroom. Azt mondja, még jó, hogy nem ezt tették a WC-be. You guys have got some great bathrooms here. Óriási WC-itek vannak. I walked into one, walked right in the door, and all these ladies went, Bob! Benyitottam a férfi WC-be, az összes nő rám kiabált. Hello, Bob! How many of you ladies were in there with me? Ki volt ott a női WC-ben velem együtt? Vagy a férfi WC-ben? Hát, egy már is van. Right here? Van egy-kettő. Right here? Ott is, igen. Thought that was somewhat unusual. Gondoltam, ez egy kicsit szokatlan. I say when you're in a country, do as the country does. Mindig azt mondtam, ha valahol vagy, tegyél úgy, mint az ottaniak. Semmi gond. But I must say, De el kell mondanom, I was so thankful when I saw that second door. de nagyon-nagyon hálás voltam, mikor az ajtón belül megláttam azt a második ajtót is. When you're building your business, Amikor építed a vállalkozásodat, build for your security of income. akkor a jövedelmed stabilitására törekedj, Not one-time recognition. nem pedig az egyszeri elismerésre. I have taught and I will continue to teach. If I Ezt talk. tanítottam, és ezután is azt fogom tanítani, You sponsor in width, hogy szélességben újakat szponzorálunk, and you keep securing in depth. és az így megszerzett munkatársakat stabilizáljuk azáltal, hogy mélységet építünk. If all you do is sponsor in width and not have the security, you're going to continually be going back, re-sponsoring again and again and again. Ha folyton csak új munkatársakat hozol be egyiket a másik után, de nem gondoskodsz róla, hogy ők megerősödjenek, akkor állandóan újra és újra vissza kell menned szponzorálni. Don't make a mistake of getting in a race with somebody in this room trying to get one-time recognition. Ne versenyezz azokkal, akik csak az egyszeri elismerést és egy rang elérését akarják. I had a group director in the United States. I'd sit down with her and she drew out her organization. Volt, emlékszem, egy klubdirektor a csoportomban, akivel egyszer leültünk, felvázolta a hálózatának a szerkezetét, She said, I've got to be a master this year. és azt mondta nekem, az idén master direktornak kell lennem. I said, why? Mondtam neki, miért? She said, I've got to be on the convention stage. This was several years ago. Ez már évekkel ezelőtt volt. Azért, mert jön a világkonferencia, és ott akarok állni a színpadon.
She said, I've got to be on the stage at convention so I can, go across the stage at convention as a new master. Mert egy új master direktorként szeretném, ha ott bemutatnának a világkonferencián. I said, why? De kérdeztem tőle, miért? She said, because my group needs to see me going across as a new master. Azért, mert a csoport szeretném, ha látná, hogy én most már master direktor vagyok. I said, why? De kérdeztem tőle, miért? She said, well, I've got to show the chins that I know how to go master. I said, why? De meg akarom mutatni a csenéknek, hogy képes vagyok rá. De kérdeztem, miért? What are we in this business for? Miért vagyunk ebben az üzleti vállalkozásban? Are we in this business to impress Teifu and Oilin Chen? Azért vagyunk itt, hogy imponáljunk a csenéknek? Are we in this business to impress all of our upline? Vagy hogy a szponzorainknak imponáljunk? Are we in this business to impress Bob Goshen? Vagy azért, hogy Bob Goshennek imponáljunk? No! Nem. You're in this business to impress your banker. Hanem azért, hogy a bankárodnak imponálj. You're in this business to secure an income for your family. Hanem azért, hogy a családodnak imponálj, hogy el tudod őket tartani. You're in this business to develop such a sure income that when you die, that income can go on and go on and go on. Hogy olyan stabil jövedelmet építs fel, hogyha netán kikerülnél a képből. I think you good. That's a duh. That's a duh. Hogy olyan stabil jövedelmed legyen, amiből a családod akkor is megél, ha te már nem vagy. Right? Igazam van? So I want you to listen to your upline. I want you to make sure as you're growing, you're securing. I'd rather have you be a lead director making $10,000 to $15,000 a month than a master out here making $5,000 a month. Figyelem, sokkal jobban örülök annak, ha olyan lead direktor vagy, aki 10-15 ezer dollárt keres havonta, mint egy olyan master, aki 5-öt. Your income is based upon how secure you build your organization as you're building your A organization. jövedelmet stabilitása attól függ, milyen szélesre és milyen mélyre építed a csoportodat. Sit down with your organization each month, reevaluate, re-engineer, and go out and regroup. És ülj le időnként a csoportoddal, nézd meg ki mit akar, ki mit csinál, és kezdjétek újra. You need to leave here today with a next 60-day calendar. A következő 2 hónapra vonatkozó naptári lapokat vegyétek elő, ha majd hazamentek innen. You're going to have this group of names, 250 names. Itt You're van going to have például the names, 250 név, and you're going to have the needs over here. és mellé írjuk, kinek mire van szüksége. Your first responsibility is to start working and set up times with these names into certain days and certain nights in this calendar. Felelősséged az, hogy az előtted álló 30 napra, a megfelelő napokra, a megfelelő helyekre beírd a bemutatók időpontját. And most of these on your first month as you're starting the business are going to be personal meetings in living rooms, you sharing the presentation. És az első időben nyilván a saját jelöltjeidről van szó, akiknek megmutatod, mit csinálunk. You'll also have the opportunity to sponsor some people in this living room that will have a friend that you'll put them in the business also. És lehetőséged nyílik majd arra, hogy egy új belépődnek már a saját emberei is részt vegyenek. You will sponsor somebody in the first 30 days. I always want you to draw this out on a simple piece of paper. This is you. This is Bill. This is Mary. És rajzold fel a struktúrádat. Az vagy te, ez Bill, ez Mary, ez X, ez Y, ez Z. And each month, your responsibility is to determine who in this organization is going to get your time. Now I'm talking to you, you're brand new. És figyelem, most az újakhoz beszélek. A te feladatod és felelősséged, hogy eldöntsd, kivel mennyi időt töltesz el. We love people, we enjoy people, we want to build people, but we're also in this to get the best rate of return on our time. Mi szeretjük az embereket, szívesen vagyunk mindenkivel, de nem ez a kérdés. A kérdés az, hogy kivel töltjük el az időnket, hogy a lehető leghatékonyabb legyen a munka. Kay and I, at the end of each month, we always go through this exercise to determine where we're going to work in these different legs the next month. Kay-el minden hónap végén leülünk, és megnézzük, hogy a munkatársi környezetünkből a következő hónapban kikkel mennyi időt töltünk el. Oh, Bob, how do I know where to work down in here? De hát Bob, hát én honnan tudjam, hogy itt mélységben kivel mennyi időt kell eltölteni? You're going to work with the people that are hungry. I mean, not the country, I mean hungry. De
olyan embereket kell találni, onnan fogod tudni, hogy kikkel tölts időt, akik éhesek. Are they communicating with you? Are they asking you for help? Are they asking you Akik for téged instruction? keresnek, akik téged hívnak, nem akiket neked kell keresned és Are hívnak. they plugging into the tools that's been offered to support Akik this? Are they használják- at this meeting? Akik használják a rendszert, az eszközöket, akik itt vannak például. Don't make the mistake of leaving here today and say this. Ne kövesd el azt a hibát, hogy úgy mész haza innen, hogy azt mondod. I really wish that Martha would have been here to hear this. Úgy sajnálom, hogy Mártuska nem volt itt, hogy ezt hallja. Martha's not here. Márta nincs itt. Martha's not coming. Nem jön. It's not a priority to Martha. Úgy látszik, hogy ez neki nem fontos. Who is here in this room? Ki van itt, That's in your group. aki a te csoportod That's tagja? doing what you're teaching. Aki azt csinálja, amit tanítunk? That's who you work with. Azzal dolgoz. You call Martha. És hívd fel Mártát, Martha! és mondd meg neki. Mártikám, I looked all around the room. kerestelek. I think I saw you in the back, but I just couldn't get to you. Mintha láttalak volna a terem végén, de nem tudtam hozzád térkőzni. But that's okay, Martha. De nem baj, semmi gond, Márta. Martha, here's where I'm going to be next week. I'm going to be over at his house, her house, their house, this house. You're welcome to come and join me if you like. De elmondom, hogy a következő hónapban hol dolgozom, kivel, és ha van kedved, csatlakozz be hozzám. You're building and you're dragging. You're building and you're dragging. Mert nyomulsz, építkezel, és húzol magaddal. Mész előre, és valakit húzol magaddal. Some people you got to drag a while and get them around other people that give them the energy they need. Lehet, hogy egy darabig majd vonszolnod kell magaddal néhány embert, mire úgy felélednek. So I want to tell you as a new person, you need to learn where not to work, not where to work. Legelőször azt kell megtanulnod, hol, kivel ne dolgozz. Nem pedig azt, hogy hol, kivel dolgozz. Good questions. You see how this all works together? Kérdés? Értitek, hogy ez hogy áll össze? Now here's how, this is what's so exciting. You have a mentor somewhere that will sit down and help you plan this each month. De az izgalmas dolog, és az örömteli hír ebben az, hogy lesz valaki, egy mentor a szponzori vonaladon, aki segít ebben, aki leül veled, és megtervezi azt a következő hónapot. We're talking about your future. A jövődről van szó ugyanis, We're talking about doing things positive for the future. olyan előrevívő, pozitív dolgokat akarunk csinálni, amik az jövődet megjavítják. When you become a director and above, Amikor direktori szintre jutsz, you will get a sheet that comes to you that's a printout of your organization. akkor majd elkezded megkapni ezeket a leszállóági kimutatásokat, a What's csoportstruktúrát. it even called? What's the thing called? Downline report. Igen, Right? a Downline. csoport kimutatást. Mine, I can stand on this roof and it'll just... Én onnan a plafonról engedhetném ezt így le, és zuhanna le. It doesn't tell me anything. De ez semmit nem mond. Listen to me. This report Mert ez a kimutatás tells me what happened. azt mutatja, hogy mi történt. A That's múltban. too late. Már túl késő. I'm telling you what you got to do all the time. Én most arról This thing beszélek, here will follow hogy mit behind kell előre tenni és tervezni, mit kell dolgozni holnap. You can make a very big mistake. Listen to me, group directors Figyelem, most grupdirektorokhoz szól, and above. és fölötte lévő. You can make the mistake of spending hours looking at a downline report or take one of your distributors to dinner and create a new director. Órákat lehet eltölteni a leszállóági kimutatások elemzésével. De ugyanazt az órát el lehetne tölteni egy vacsoraasztal mellett valakivel, akiből 2 hónap múlva direktor lesz. Oi Lynn used to kid me a lot. Olyan sokat viccelődött ezzel. Yeah, she used to always, she said, you never look at that thing, do you? Mindig azzal ugratott és piszkált engem, hogy ugye Bob,
te soha nem nézel a kimutatásaidra. I said, you know, Oilin, when I was in the computing world and I was in the construction business, I spent half my time reading my reports each month to figure out whether or not I was profitable or not. De csak azt mondtam neki, Oilin, értsd meg, amikor én a számítástechnikai és az építőipari vállalkozásomat vezettem, az időm felét azzal töltöttem el, hogy nyereségességi kimutatásokat böngészek. There's only one number I've ever read since I've been in Sunrider, so help me. I have no idea. Are you ready? I have no idea what Hungary does with volume. I don't know your volume. És Istenemre mondom, nem tudom, mennyi Magyarországnak itt a forgalma a csoportokban. I have never, to this Sose day, néztem meg. because if you keep feeding the people, the numbers will be right. Mert hogyha táplálod az embereket, akkor a számok jól alakulnak majd. You keep working with your people, your organization grows. Mert ha segíted és támogatod a munkatársaidat, akkor növekszik a csoport. Focus on the growth of your people and your organization. Don't chase numbers. A munkatársaid növekedésére, a csoportod fejlesztésére figyelj, ne pedig a számok masszírozására. Numbers again tell me what happened, not what's going to happen. A szám csak azt jelzi, hogy tegnapig mi történt. Nem azt mondja, hogy holnap mi fog történni. I did tell you there's one number I do look at. De egy adatra ránézek. It's the dollar amount. Ez a vastag vonal alatti dollárösszeg. And I normally don't see that for a couple of weeks. És lehet, hogy néha hetekig nem látom ezt a számot. They just automatically put it in my account. Bár tudom, hogy x-edikén megérkezett a bankszámlámba. Am I making sense here? Értitek, amit mondok? Your success is based upon the people in this room, not upon a set of numbers on a printout. Sikeretek ezeken az embereken múlik, akik itt ülnek a környezetetekben. Nem azokon a számokon, amiket a számítógép kinyomtat az előző hónapról. I can line them up. Next couple of weeks I'll be doing a very small meeting in Texas. Jövő hónapban az éves őszi tréningemet, vezetői tréningemet tartjuk Texasban. Probably 150, maybe 200 people. Ez egy ilyen válogatott vezetői kör, talán 150-en, 200-an leszünk. It's the elite of the elite of the elite. Ez a krémjének a krémje. You only come if you're serious. You only come if you're ready to invest. You only come if you're ready to make a giant leap forward. Azok jönnek, akik hajlandók investálni, időt, energiát tölteni arra, hogy egy nagyot lépjenek előre. It'll cost the average couple about $1,000 to come to that meeting for 3 days. 3 napig tart, egy átlagos házaspárnak ez körülbelül $1000 kerül. That eliminates a lot of people, doesn't it? Ez egy csomó embert kiszelektál, ugye? Why does it eliminate them? Miért? Oh, I'm not going to. That's just way too much money. Hát én nem fogok ennyit erre költeni, hát ez rengeteg pénz. The ones that come say, that's my investment. Akik jönnek, azok azt mondják, ez az én befektetésem. I'm coming to take a major leap forward. Azért jövök, hogy utána nagyot tudjak előre lépni. And we start on Friday night, and we go Friday night, we go all day Saturday morning, all day Saturday night, and the whole purpose is to teach people, the elite of the elite, how to secure an organization, how to work with an organization, how to handle the basic problems and situations that can occur in an Péntek organization. este kezdünk, egészen szombat napközben, szombat este és vasárnap folytatjuk, és arról van szó, hogyan szélesítsünk, hogyan stabilizáljuk csoportokat, és hogyan kezeljük a mindennapi problémákat az üzletépítésünk során. And we do it on purpose. Egy határozott céllal csináljuk I'll mindent. tell people, don't come to this, don't waste your money. I do everything that I can to get El them is away. mondom mindenkinek, ne vesztegesd a pénzed, ne gyere, ha nem akarsz, nem kell. Ez nem kötelező. We've had some people submit an application. I've sent their application back. I said, you know, I don't think you really need to be here. Volt olyan is, akinek a jelentkezési lapját a csekkjével együtt visszaküldtem. Annyit mondtam neki, azt hiszem, hogy neked ez még korai. Isn't that mean? Nem kegyetlen dolog, ez nem szemét dolog. I'm not going to take your money unless you're ready to learn. Nem fogom elvenni a pénzedet, ha csak nem érzem úgy, hogy kész vagy rá, hogy tanulj. Why am I saying all this? Miért mesélek erről? As time goes on, you're going to have to look at this business. And by the way, I don't want any of you guys to come to my meeting. It's full. It's finished.
I'm saying this because as you progress in your business, you're going to have to come to an awareness that you're either going to invest in your future or your future will never happen. Mert szeretném, ha ti is megértenétek, és most nem azért mondom, hogy most erre még most gyorsan jelentkezzetek, mert amúgy is tele van már, és ez már régen lezárult, nem azért mondom, hanem azért, mert rá kell, hogy ébredjetek, el kell, hogy jussatok arra a szintre, hogy rádöbbentek, hogy ha csak nem investáltok a jövőtökbe, akkor a jövő nem lesz sehol. It's all results. I've had things from people coming there a year ago with nothing. They come back this year as lead directors. I've had people come as lead directors, come back as golden group directors. És általában ez szokott történni. Aki direktorként jön oda, az legközelebb lead direktorként jön, vagy lead direktorokból, group direktorok, goldenek lesznek egy év alatt. And all it was, they were always equipped, but for the first time, they put it in their head to say, I am going to do it. Mert mindannyiuknak megvolt a képességük, az eszközük hozzá, de ott eldöntik, hogy igen, megyek előre és megcsinálom. Man, we haven't covered any of this stuff. Te jó, ezekről még nem is beszéltünk. This is terrible. I didn't even plan this. Ez borzasztó, ez nem is volt betervezve. I feel like a confused college professor. Teljesen össze vagyok zavarodva, mint valami egyetemi tanár. I don't know where to go. Nem tudom most, merre lépjek I got tovább. an idea. Van egy Let's ötletem. bring up some more directors, take a 10-minute break and come back. Van egy ötletem. Hívjunk föl egy pár új direktort megint, és tartsunk 10 perc szünetet, jó? Hello. Május, június, július.